kenyér vagyok. Mindennapi kenyér. Nem cifraság a szűrőn, nem sújtás a magyarkán, nem hívságos, ünnepi lobogó. Kenyér vagyok. Mindennapi kenyér. Ez az a kenyér, amely a mennyből szállt le, hogy aki eszik belőle, meg ne haljon. Én vagyok az az élő kenyér, amely a mennyből szállt le. Ha valaki eszik ebből a kenyérből, élni fog örökké. Mert az a kenyér, amelyet én adok oda a világ életéért, az az én testem. Ahogyan őseink is, amikor a lisztet és a kenyérhez hozzávaló dolgokat a kezükbe vették, anyáink és nagyanyáink, akkor mindig nagyon fontos volt, hogy milyen körülmények között készült el a kenyér, és nagyon fontos volt az a tudás, ahogyan elkészítették. Mai rohanó világunkban keveset gondolunk már arra, amikor a polcról, a bolt polcáról levesszük vagy levetetjük a kenyeret. Igen, keveset gondolunk arra, hogy hogyan is jutott el a kenyér az asztalunkig. Septiben szeleteljük, septiben kínáljuk, septiben fogyasztjuk el, és valahogy tova tűnőnek tűnnek azok a pillanatok, amikor még hagyomány volt a kenyeret megáldani, a kenyérre keresztet vetni, még református családokban is, étel előtt imádkozni, és utána hálaadással venni, és megköszönni a szakácsasszonyoknak, vagy az étel elkészítőinek az ételt. Én ma itt ezen az ünnepségen megköszönöm a lehetőséget az én Uram nevében, hogy ez a közösség is megengedi, hogy itt ebben az ünnepségben megemlékezzünk arról a gazdáról, aki akarta, hogy a mi földjeinken megteremjen a mag, megteremjen a gabona, sokszorosát teremje meg, és bár nem a mi gondunk figyelni az időjárás, nem a mi gondunk aggódni azért, hogy lesz-e jégverés vagy viharpusztítás, mégis mindannyiunk gondja a kenyérgond egész esztendőben. Szeretném megköszönni, hogyha megcsendesedünk egy kicsit. Megköszönjük a mindenható Istennek, hogy az elmúlt esztendőben is adott jó időt és rossz időt, a rossz időben erőt a talpraálláshoz és a továbbinduláshoz, és hálásak lehetünk, hogyha van a karunkban erő és a lábunkban ahhoz, és a szívünkben, hogy neki fogjunk újra és újra és újra fölszántani a földjeinket, a magot újra és újra elvetni, és aztán az aratás idején hozzáfogni az aratáshoz. Ma már nem mindenki gondja a kenyérgond, hiszen régen egész családok dolgoztak azért, hogy a földbe vetett magból termés legyen, és az aratás idején learatva a kenyeret elkészüljön a liszt, és utána legyen évre való kenyér elegendő. Ma már nem mindenkinek a dolga a kenyérsütés, ez egy szakma, ez egy külön feladat valakiknek, mégis hiszem, hogy minden ember gondja a kenyérgond, a kenyérkérdés. Azon imádkozunk, és azért imádkozzunk, hogy az elkövetkezendő esztendőben is ne felejtsünk el hálát adni annak az Úrnak, aki jó kedvéből, szeretetéből adja az időt, és adja az áldást, és soha, de soha ne felejtkezzünk el ebben a rohanó világban sem megköszönni azoknak a munkáját, akik azért sürögnek, forognak és egész évben dolgoznak, hogy mindenkinek meglegyen a kenyere. És ne felejtsük el, hogy ebben a közösségben is, ahogy megvan az az ember, aki veti és aratja a gabonát, és süti a kenyeret, ugyanúgy megvannak azok az emberek, akik más feladatokkal állnak oda a kenyér kérdés gondját megoldani. Kívánom szívemből, hogy a mennyei gazda tekintsen szeretettel erre a közösségre, és amikor a kenyeret tesszük az asztalunkra, mindegy, hogy hol, ünnepi vagy hétköznapi alkalomból, ne felejtsünk el fölnézni az égre és megköszönni az Istennek, bárhol legyünk is. Mert ha ő nincs kenyerünk. Ha ő nem adja az erejét, a szeretetét, nincs a kenyerünkön áldás, és nem is tudjuk azt jó étvággyal fogyasztani. Így kívánok mindenkinek áldást és olyan békességet, amellyel fölemelve karunkat mehetünk tovább majd az ünnepség után is útjainkra, hogy tegyük a dolgunkat és áldás lehessen rajta. Kinek-kinek a maga helyén, az Isten jó tetszésére. Így kívánom, hogy áldott legyen nem csak ez a kenyér,
hanem az is, ami minden napon, ami asztalunkra kerül. Kinek-kinek a családjában, kinek-kinek a maga helyén. Isten áldja meg ezt a közösséget is szeretetével. Nem pompázom, de szükséges vagyok. Kenyér vagyok, mindennapi kenyér. Ha tollat fogok, kenyeret szelek. Kellek, tudom. Kellek nap-nap után, kellek, tudom. De nem vagyok hiú. Lehet magára hiú a kenyér? Csak boldog lehet, hogy megérte ezt. Kellek. Ezt megérteni egyszerű, és nincs tovább. Az álmom néha kemény, keserű, kérges, barna, mint sokszor a kenyér, de benne van az újrakezdés magja, de benne van a harchoz új erő, de benne van az élet.